kint van velem, a bicajom mindenhol velem van. Szeretek, hát edzés szempontjából is egyébként, közlekedés szempontjából is, meg csak úgy szeretek tekerni. Kicsit úgy egyedül lenni, gondolkozni, menni ide-oda. 3 éves korom óta van bicajom, hát amióta járni tudok, azóta én bicajozok is. Úgyhogy igen, sportoló vagyok, úgyhogy mindig is életem része volt a sport. Úgyhogy mindenki bicajjal kezdi, sokan, jobb esetben. Úgyhogy régóta az életem része. Szerintem ez így minden, vagy elég sok családban úgy van, hogy tényleg ilyen tök jó kis családi program. Vannak bicajos filmjeim is, egy pár, a legjobb, aminek nem tudom a nevét, de az olyan, mint a snowboardban a freeride, amikor ugye az ember a szűzhóban jön le, csak hó nélkül, tényleg amikor sziklákról ugrálnak le, az szerintem az az egyik legextrémebb lehet. De én az ilyenekben azért nem vagyok benne, annyira én sem vagyok extrém.